Valahogy ez most inkább kínos, mint jó. Kicsit mindig furcsa olyan szavakat használni, amit az ember nem akar használni, de hát ez benne a feladat. Ez a megkötés és ez a határ, az a korlát. Bizony voltak ezek a korlátok 50 évig, benne voltak a szovjetek, mert benne voltak mások is, de akkor megtiszteltetésnek eszem, és köszönöm nektek, hogy akkor elolvathatom még egyszer. Mert a legnagyobb kolibré én vagyok. Szárnyam vérbe ragadt, hemoglobin tócsa, mégis csapkodok, vagy csak lerkődök izomból, mintha túltöltött gombelem hajtanak. Hátamon meg ott van a szerkezet ajtaja, a gerincem mögött a szívkamra beragadt ablaka, sötét az üveg, mint a hegesztő szomorú dallama. A háttérben meg zúdva volna. Pattan a szikra, öt ággal hull le a csillag, később keltem úgy 50 évvel. Versenyen kívüli hévvel csak nézem apám baját, felidézem nagyapám kihullott haját, családom fodrásza a történelem, szomorúan bőg a 100 elhajtott marha, ez már megint másnak a malma volt, amire vizet hajtottak. A kolibrik nem alszanak, nem álmodnak virágot, én sem álmodtam világot magamnak, nem állok meg kapuj előtt, nem adnak erőt, hogy be tudjak lépni. A hitem elhamvadt a magas falak előtt, amely mögött papírvirágok nyílnak. Mibe mártsam hát csőrömet? Hogy röppenjem át a történelmi őrömet? A fölszabadulás a fejben indul. Nem véletlen, hogy oda lőnek, ha kell épp a szovjetek. A földről szállok és oda zuhanok vissza. Véres tollaim alól a levegő is megszökik, csak én nem szökhetek. A kolibrik nem viccelnek. Szárnyaik hegyén a harmat nem nevetted apró madár elmét. Te is nézel rám, aztán elmélj, míg csendben megrohad a mázsányi kolibri hús. Dús falat helyett, más megszült szavait, mint félreértett mantrát normalok. Levegő nélkül horkolok éjszaka, és kialvatlan ébredek, pedig az álomtól féltem. Nem véletlen, hogy eddig éltem. Pont ennyit értem. Köszönöm.